Jaj, most énekelek. Na. Az a baj, hogy amikor zenét hallok, akkor rögtön táncolnom kell. Ezért nem vettek fel a Citera zenekarba. Anyáddal szórakozzál, azzal. Hülye állat. Jó kiszúrtam velem. Na. Szűn. Megint. Aztán mottam, gugoltam a tóba, hogy miért azt most nem is hoznám szóba. Lényeg az, hogy mikor már fölálltam, úgy éreztem, nem fázik a lábam. Egy bivaj csorda ibott épp a vízből, de 8 elájút azonnal a 10-ből. A maradék 2 néhányat még lépett, de az is hamar az iszabba benézett. A tó átúszás a túlparton kezdődött, de 1000 úszó közül egy se győzött, mert aki közel járt, az főkiáltott, hogy inkább visszaúszza le a távot. Egy horgász szólt, hogy nézzek gyorsan hátra, mert egy béka ugrál barna pizsamába. Azt is láttam, higgyék el, nem túlzok, hogy 13 hattyú hanyattól. Mintát vett a vízminőség ellenőr a tóból, de senkinek se használt ez a kontroll. Nem derült ki, hogy mire volt kíváncsi, mert azon nyomba szörnyet hat a bácsi. Na.